A fémrugós matracokkal ellentétben a Dormeo R-en nem terjed tovább a mozgás. Minden R matracban Octaspring habszivacs rugó található, amelyek nem kapcsolódnak egymáshoz. Ön ezeken a különálló támasztópontokon fekszik, amelyek tökéletesen alkalmazkodnak a testéhez. Nézze csak! Ezekből a poharakból nem löttyen ki a bor, ha a Dormeo R matrac közvetlen nyomásnak van kitéve, mert a mozgás nem terjed át az ágy egyik feléről a másikra. Más a helyzet a hagyományos rugós matracok esetében, ahol a bor kilöttyen, mivel a mozgás átterjed a másik oldalra, így megzavarja a párja alvását. Az R matracon nem terjed tovább a mozgás, ezért ön nem fogja érezni, ha a párja megmozdul. Az Octaspring rugók minden csoportja másmilyen keménységű és más alátámasztást nyújt. Ez testre szabott kényelmi zónákat hoz létre, amelyek eltérő keménységűek és kiválóan alkalmazkodnak az egyes testrészek igényeihez. A puhább zóna a fejet, a vállakat és a lábakat támasztja meg, míg a keményebb zóna a csípő alatt található.